Az imént Katona Csaba történésszel kezdtük el a délelőtt adásunkat, és volt szó Minden Szentek ünnepéről, ennek gyökereiről, halottak napjáról is beszélgettünk, és hát adódott akkor már a kérdés és a téma, ugye a halál kultusza vagy a halál jelensége is, akkoriban is, amikor kialakult a Minden Szentek ünnepe, és ugye a mai napra, mai korra vonatkozólag is már beszélgettünk néhány szóban Katona Csabával erről a kérdésről, és hát innen folytatjuk. Endrédi Balázs a vendégünk, az Új Jeruzsálem közösség vezetőségi tagja, egyébként pedig mesterszakos hallgató is. Szervusz Balázs! Szeretettel köszöntelek téged és a nézőket is. Köszönjük, hogy be tudtál jönni hozzánk. Még mielőtt belekezdünk a konkrét kérdésekbe és témákba, ugye a témánk az, hogy a halál témája a pszichológiában és teológiában. Még mielőtt elkezdjük, téged miért és mióta foglalkoztat ez a kérdés, ez a téma? Hú, egészen régóta foglalkoztat. Mikor 9 éves voltam, akkor elkezdtem írni egy könyvet a világ vallásairól, és a különböző vallásokkal foglalkoztam, ott nagyon középponti témaként mutatkozott meg a halálnak a jelensége. Illetve ennek van egy nagyon személyes vonatkozása is, hiszen minden embernek az életének egy meghatározó pontja az, hogy nem tart itt örökké a Földön, hogy egy ponton véget ér, és ezen szerintem nagyon érdemes gondolkozni, érdemes ezzel tisztában lenni, hiszen éppen ez a végesség ad egy hatalmas súlyt minden napunknak. És amikor a halállal foglalkozunk, akkor nem csak a tragikus voltját láthatjuk meg ennek a jelenségkörnek, hanem azt is, hogy a létezésünk minden egyes pillanatának hatalmas súlya van, hogy minden egyes pillanat egy olyan ajándék, ami egy lehetőség, amivel dönthetünk, hogy mit kezdünk. Ugye a teológiában, tehát teológiai kérdésekben is nagyon mélyre ásod magad, ezekkel kapcsolatban szoktál is tartani előadásokat, ugye a pszichológia vonatkozásában pedig azért tudlak erről téged kérdezni, hiszen mesterszakos hallgató vagy pszichológia szakértő. Tehát 21. századot, ha nézzük, tehát a ma korát, miként jelentkezik a halál kultusza, témája? Egyáltalán hogy tekint a ma ember a halálra? Általános jelenségként azt látom, hogy sok személy mintha távolítaná magát a halálnak a jelenségétől. Sokan különböző kozmetikumokat használnak, plasztikai műtéteknek vetik alá magukat, hogy azt az illúziót teremthessék meg, hogy vagy voltak éppen nem is fog bekövetkezni a halál. Ez valami olyasmi, ami nagyon távoli, vagy esetleg nem is létezik. Épp a múlt héten olvastam egy kommentet, és ez a kommentelő ezt fogalmazta meg, hogy hát hamarosan a tudományos fejlődés révén örök életünk lesz a Földön. Tehát aki kicsit mélyebben foglalkozott a fizikával, azt tudja, hogy ez nyilvánvalóan nem lehetséges, illetve nem tartott ott a természettudományos fejlődés, hogy mondjuk 1000 évig tudjunk élni, mert azt elismerhetjük, hogy valamennyivel hosszabb ideig tudunk élni, mint mondjuk 200 évvel ezelőtt. De másrészt meg, ha belegondolunk, hát amíg 1000 évig élnénk a Földön, az nem biztos, hogy nagy áldás lenne, hogyha már egy nagyon, nagyon idős, nagyon beteg testünk lenne, teljesen más kor venne bennünket körül, teljesen más kulturális jelenségek, az lehet, hogy inkább a földi pokolhoz közelítene, mint a földi paradicsomhoz. Aztán ez a távolítás abban is megmutatkozhat, hogy mondjuk, hogyha 100 évvel ezelőttre tekintünk, és akkor itt is tudok kapcsolni az előző beszélgetéshez, akkor sokszor a generációk együtt éltek, teljesen természetes volt az, hogy új életek születnek, ugyanakkor mondjuk a nagy szülők, dédszülők pedig távoznak az élők sorából. Akkor körülvették a beteg ágyat, és együtt akár imádságban kezdődött meg ez a másfajta lét és a halálnak a tapasztalata. A mai világban sokszor ez a kórházban történik, paravánok mögött elzárva mindenkitől. Az idősek sokszor idősek otthonába kerülnek, és ott élik le az utolsó éveiket. Tehát ilyen szempontból is, mint a halállal nem szeretnénk szembesülni, mintha lenne egyfajta menekülés a haláltól, ami ebben is megmutatkozhat. Te utána néztél annak, hogy egyébként ez a fordulópont ez mikor következett be, tehát ez az attitűdbeli váltás? Hú, hát ez izgalmas kérdés, hogy ki lehet jelölni egy konkrét fordulópontot. Én szívesebben mondanám azt, hogy különféle tendenciák azok, amelyek ehhez hozzájárultak, hogy ez kialakuljon. Például, hogyha mondjuk a pszichológiának a vidékét nézzük, akkor ott a halálnak a témája különösen az első világháború után válik centrális témává. Az hatalmas megdöbbenést keltett, hogy európai népek képesek így egymásnak esni. És Freud meg is írja 1920-ban a túl az öröm elven című kötetét, hol az erosz az életösztön mellett bevezeti a halálösztönnek a témáját is. És azt mondja, hogy hát voltak éppen az emberben nem csak egy építő erő lakozik, amelyik mondjuk a szexualitásban megnyilvánul, hanem az emberben van egy hatalmas pusztító ösztön is, ezt hívja Thanatosnak Freud. Tehát például a pszichológiában ott megjelenik a halállal való foglalkozásnak a témája, ugyanakkor épp azért jelenik meg, mert a társadalom szintjén nagyon-nagyon tragikussá válik a halál. Aztán ott van a második világháború, ott vannak a koncentrációs táboroknak a borzalmai, és
ennek is van egy olyan hatása, hogy ezekkel a tragédiákkal is lehet, hogy valaki kevésbé szeretne szembesülni, szeretné magától ezt távolítani, szeretné magát ettől távol tudni. És persze a természettudományos fejlődést is idehozhatjuk, hogy valóban hosszabb ideig élünk, illetve hát akár olyan kulturális trendeket, hogy mi az, amit értéknek tartunk. Hogy mondjuk egy idős szemét, azt annak a tudásnak a hordozójának látjuk, amit fölhalmozott az élete során, amelyet tovább tud adni, hogy az ő életbölcsességéből másokat is részesít, vagy pedig egy értéktelennek, egy leépült személynek tekintjük. És ez a fajta szemlélet is formálja az, hogy hogyan gondolkozunk a halálról, hogyan gondolkozunk az időskorról. A pszichológia egy viszonylag fiatal tudomány, ugye? Igen, nagyjából 150 éves tudomány. Ezt tudjuk. Na most akkor ezen belül milyen irányzatok vannak kifejezetten erre a kérdésre vonatkozólag? A pszichológia az elég heterogén tudomány, és nagyjából 20 percen van, ha emlékeim nem csalnak, és nyilván az alatt nem fogjuk tudni ezt kimeríteni, akár egész fél éves kurzus lehetne erről hirdetni, majd ha sok néző érdeklődik, akkor lehet, hogy egy ilyen szabad egyetemet indítunk, és akkor ott mélyebben is meg tudunk ismerkedni ezzel a témával. Szóval az egész pszichológiára egy nagyfajta sokszínűség jellemző, nagyon különböző irányzatok jelennek meg, ennek van egy nagyon izgalmas, inspiráló jellege. És a halál tekintetében is ezt elmondhatjuk. Tehát, hogy ugye már Freudról beszéltem, hogy ő behozza a halálösztönnek a kérdését egyébként, tehát érdekes, hogy úgy tűnik, hogy ez nem annyira Freudnak a saját gondolata volt, hanem egy Sabina Spielrein nevű orosz pszichoanalitikus volt az, akitől kölcsönözte ezt a fogalmat, csak nem annyira hivatkozott rá ebben a munkájában. Szóval mondjuk a pszichoanalízisben megjelenik, és mondjuk az 1920-as évektől ez egy nagyon fontos témává válik. Ugyanakkor Viktor Frankl olyasfajta szempontot fogalmaz meg, amit az első kérdésed kapcsán hoztam ide, hogy a halál az, ami kijelöli az életnek az értelmét olyan értelemben, hogy súlya van minden egyes napomnak. Nem mondhatom azt, hogy majd 10 000 év múlva fogok bejönni, hogy itt együtt beszélgessünk a délelőttbe. Nem mondhatom azt, hogy majd 10 000 év múlva fogok segíteni egy hajléktalan személynek, hanem itt és most kell megtennem, mert nem biztos, hogy később lesz erre lehetőségem. Aztán igen, nem, mondd csak. Köszönöm. Aztán például az is nagyon izgalmas terület, és akkor ez akár az orvostudománnyal is egy közös vizsgálódási mező lehet, hogy mi a helyzet a halálközeli élményekkel, a klinikai halálnak a tapasztalatával. Ez is nagyon kúrens téma az elmúlt évtizedekben, akár az amerikai Moody professzor, akár egy holland kardiológus, egy bizonyos Lommer, sokat foglalkoznak erről ezzel a kérdéssel, interjúkat készítenek olyan személyekkel, akik ilyesfajta élményekről számolnak be, és bizonyos értelemben ez is tartozik a pszichológiának a területére, hogy mit él meg az ember akkor, amikor a teste az orvosi értelemben, a klinikai halál állapotában van, ő mégis bizonyos lelki tapasztalatokat él át, amelyek aztán akár az egész életét fölforgatják és átalakítják. Ugye a másik fontos terület, amiről beszélünk, vagy amit idehoztunk, az a teológia területe, amely szintén tehát nem vitatja el a gyász fontosságát, sőt, fontos kitételei vannak erre vonatkozólag a katolikus egyháznak. Hogyan békíthető össze ez a két terület? Egyáltalán össze lehet-e békíteni, vagy kell-e ilyesfajta törekvést tenni? Hát én a különböző kutatásaimban, munkásságommal épp emellett érvelek, hogy össze lehet békíteni ezt a két területet, hiszen ugyanazt a valóságot vizsgálják, csak másfajta módon, másfajta eszközökkel, másfajta rendszerben. És nagyon szívesen kapcsolódom ahhoz, hogy a teológia vagy a katolikus egyház egyáltalán nem vitatja el a gyász jelentőségét. Ugyanakkor a gyász mellé egy másik szempontot is elhelyez, méghozzá azt, hogy a halál az nem csak egy tragikus esemény, nem csak valaminek a vége, hanem valaminek a kezdete is. Éppen mondjuk Assisi Szent Ferencnek, hogyha halálát megnézzük, nagyon érdekes, hogy a halált, mint halál nővért szólítja meg, és arra kéri a szerzetes testvéreit, hogy vetköztessék le a ruhájából, hogy teljesen mezítelenül adhassa vissza a lelkét a teremtőjének, mint ahogyan a földre született. Uh-huh. Tehát, hogy a katolikus hagyományban az fölsejlik, hogy a halál az egy kapu is, méghozzá az örök életnek a kapuja, hogy ott kezdődik meg annak a lehetősége, hogy lássuk Istent, amint van. És persze ez nagyon hangsúlyosan összekapcsolódik Krisztusnak a halálával és Krisztusnak a föltámadásával, hiszen ez ad egyfajta pecsétet a katolikus tanításra. Pál apostol is azt fogalmazza meg, hogyha Krisztus nem támad föl, akkor nincs értelme a mi tanításunknak, és nincs értelme a ti hiteteknek sem. Viszont, hogyha Krisztus meghalt és föltámadt, akkor vele együtt fogtok ti is meghalni, aztán pedig örökké élni. Krisztussal kapcsolatban, tehát akkor azt itt akkor megállapíthatjuk, hogy az ő szenvedése, halála és föltámadása abszolút megváltoztatta az akkori ember halálhoz való hozzáállását. Ez talán így
mondhatjuk. Igen, azt hiszem, hogy ezt mondhatjuk, ugyanis ha valaki az ószövetségi választott népnek a halál fölfogását megnézi, akkor ők a halál utáni életre egyrészt nem volt nagyon kidolgozott koncepciók, vagy több irányzat volt ott is jelen. Ugye egyfajta sehol képzett volt, hogy valami fajta ilyen homályos lét lenne az, ami a halál után bekövetkezik, épp ebből fakad, hogy akkor az isteni igazságnak a földön kell megnyilvánulni. Emiatt aki gazdag, az azért gazdag, hiszen Istennek tetsző életet él, stb. És Krisztus ezt eléggé fölforgatja, hogy ő viszont a konkrét történelmi valóság egy meghatározott pontján hal meg és támad föl. Uh-huh. Tehát egyrészt ebben benne van, hogy van örök élet, ugye mondjuk ez a szadduceusoknak nem nagyon tetszett, ezért próbálták Jézus csőbe húzni, hogy akkor az a hölgy, kinek lesz majd a férje a túlvilágon, hiszen ők nem vallották a halál után életet, de akik vallották, azok is inkább úgy gondolkodtak, hogy a föltámadás az majd az időknek a végezetén bekövetkező esemény lesz. Krisztus pedig egyrészt ő maga meghal és föltámad, másrészt, hogyha valaki megnézi, hogy mit mond a jobblatornak, akkor épp azt fogalmazza meg, hogy bizony mondom neked, még ma velem leszel a paradicsomba. Tehát, hogy nem csak Krisztust érinti ez az örök lét, hanem az összes embert, aki hozzá kapcsolódik és belép az Istennek az országában. Ugye például a Jehova tanúi közösségnek nem tetszik ez a szakasz, ők nem vallják azt, hogy azonnal láthatnánk Istent halálunk után, úgyhogy ők a veszőt máshová teszik, hogy bizony mondom neked ma, vesző, velem leszel a paradicsomba, majd valamikor. De a katolikus tanítás nem így értelmezi ezt a görög szöveget, hanem úgy, hogy egyből a halálunk után megkezdődik Istennek a színről színre látása. És hát a haláltól való félelem, vagy az ismeretlentől való félelem, inkább talán így helyesebb, azért az Jézus szenvedésében is meglátszik, és az ő életében is, amikor is ugye többször kéri az Isten, hogy vegye tőle vissza ezt a keresztet. Tehát, hogy azért ez egy abszolút emberi valóság. Igen, ezt nagyon jó, hogy idehozod, és fontosnak tartom hangsúlyozni, hogy azért, mert valaki hisz a halál után életbe, attól még nagyon fontos az, hogy megélje a gyásznak a fájdalmát, vagy akár a saját halálával való szembenézésnek a keserűségét. Mondjuk egy temetésen, hogyha valaki nem engedi meg magának, hogy sírjon, nem engedi meg magának, hogy megélje azt, hogy most egy nagyon fontos közeli hozzátartozóját veszített el, akkor az magának a gyásznak a folyamatát is megnehezítheti. Hiszen a gyásznak az első lépése, hogy elismerem a veszteséget, elismerem, hogy most valami számomra nagyon fontosat veszítettem el, és ahhoz azt szükséges, hogy megengedjem magamnak az érzéseimet, amellett, hogy persze vallom az örök életnek a reményét. És valóban, hogyha Krisztus példájára tekintünk, ő is a Getsemáni kertbe egyrészt vérrel verejtékezik, látszik, hogy testi szinten is hatalmas szenvedésen megy keresztül, másrészt pedig megfogalmazza a mennyei atyának, hogyha lehet, akkor múljék el tőlem ez a kely, érzi, hogy micsoda fenyegető és szorongató események azok, amelyek rávárnak a nagypénteki napon. Persze Krisztus aztán folytatja az imáját, és azt is ki tudja mondani, hogy de ne az én akaratom legyen meg, hanem a tiéd. Tehát ott van a mennyei atyának az akaratába való belehelyezkedése, vele való közösségnek a megélése, de ugyanakkor ott van a saját érzéseinek a megélése, azoknak a felszínre hozása is. Tehát ez, hogy ne az én akaratom legyen meg, hanem a tiéd, kifejezetten ebben a kérdéskörben, vajon a ma embere számára mennyire élhető mondat, te azért fiatalok között mozogsz, te magad sem vagy túlságosan idős, tehát te is egy fiatal egyetemista hallgató vagy, tehát azért van rálátásod. Mit látsz te a mai fiatalságon? Hú, hát erről is sokfajta szempontból lehetne beszélni. Egyrészt itt az Isten akarata és a halál témában eszembe jut még egy freudi szempont, hogy nem nagyon hiszünk a saját halálunkban. Uh-huh. Tehát, hogy nehéz lehet a számunkra elképzelni, hogy egyszer nem leszünk, hiszen amiről nekünk élményünk és tapasztalatunk van, az az, hogy mi vagyunk. Igen. Nyilvánvaló, hogy arról nincsen tapasztalatunk, hogy a születésünk előtt 20 évvel mit csináltunk, akkor nem léteztünk. Tehát egészen furcsa lenne. Ha meg lenne tapasztalatunk, akkor már léteztünk volna. És ezért nem nagyon tudjuk elképzelni, hogy milyen lesz, amikor nem lesz. Ennek ellenére lesz, amikor nem leszünk, tehát itt a földi létünk a semmilyen esetre sem húzható el a végtelenségig. Valamennyit nyújtható, de ahogy már utaltam rá korábban, nem lehet ezt a végtelenségig kitágítani. És mondjuk fiatalkorban sokan ezzel a témával nem annyira foglalkoznak, ott még úgy tűnhet, hogy hát még fiatalok vagyunk, együnk, élünk, és majd aztán később jön az elmúlás, és később jön az időskor. De azért, ami már fiatalkorban is megjelenhet, hogy mondjuk egy szeretett nagyszülő, egy szeretett dédszülő, vagy egy szeretett szülő távozik. Tehát, hogy először ilyesfajta tapasztalatot szerez a személy, és aztán halad előre az életének az útján, hogy azt tapasztalja, hogy hú, most már a szülei is meghalnak, vagy akár kezdenek az osztálytársa is távozni az élők közül. Tehát, hogy egyre közelebbivé válik a halál, és meg azt veszi észre, hogy hát már a szerettem jó része nincsen ott, és egyszer csak én vagyok az, aki következek. De azt is idehozhatjuk azért, amikor Isten akaratáról beszélünk, hogy Isten nem kifejezetten akarja, hogy a halál az ennyire fájdalmas és
tragikus tapasztalat legyen az ember számára. Az a bűnbeesésnek a következménye, hogy a halálnak lett egy ilyen nagyon-nagyon fájdalmas és az embert próbára tévő jellege. És aztán ugyanez volt a bűnnek a következménye, de Isten jelentkezett a megoldással, a megváltásnak a tekintetében, hogy ugyan a halálnak ez a fajta lecsúszott, vagy tragikus volta, az nem múlik el, de mégis egy újfajta ajtót, egy újfajta perspektívát nyit meg Krisztus. És hát Isten akaratának a filozófiai szempontjairól is lehetne sokat beszélgetni. Igen, azért mondom, hogy rovatot nyitunk neked, és innen folytatjuk. Viszont egy másik kérdés, ami alapvetően ide kapcsolódik, hogy az előbb már egy picit érintettük, hogy a tapasztalat átadás mondjuk egy idős személy életében, egy szépkorú ember életében, aki már azért az élete nagyobb részét megélte, viszont rengeteg tudást halmozott fel, tehát egy nagyszülő, egy nagymama, egy nagypapa esetében, hogy mindig keresi az ember az értelmet is. Pontosan azért, mert azért keretei és határai vannak a szellemünknek is, tehát keressük az értelmet is. Hát egyfajta értelmet adhat például a halálnak is, vagy a távozásnak is, vagy ennek az új kezdetnek is az, hogy ha mindezt a tapasztalatot, amit egy idős, szépkorú ember megszerzett, amit magáénak tudhat, átadhatja az unokáknak, a fiatalságnak, a fiatal generációnak, és bennük élhet tovább, és hasznosíthatják ezt. Egyfajta megnyugvás, egyfajta értelmet tud ennek talán adni sok minden más mellett is. Te a fiatal közösségeidben például kapacitálod arra a fiatalokat, vagy azokat, akik a környezetedben vannak, hogy szeressék az öregeket, ahogy Ferenc pápa szokta mondani, figyeljenek az idősekre, törődjenek a nagyszülőkkel, mit látsz te tekintetben, tapasztalsz? Hogyha szóba kerül, akkor szívesen képvisem ezt a szempontot. Pont amikor egyik pszichológia kurzuson foglalkoztunk az időskor témájával, ott megjelent a biológiai magyarázat, hogy az emberi személy nagyjából olyan 22-3 éves korára eléri a csúcsképességét, utána pedig hanyatlásnak indul, és már minden csak egyre rosszabb lesz. És akkor ott az egyik képfőtársammal gondolkodtunk, hogy hát ez eléggé aggasztó perspektívát vetítene az emberi életnek a nagyobb részére. És szerencsére másfajta megközelítések is vannak, tehát hogy annak ellenére, hogy mondjuk a kognitív teljesítményünk az romlik, és már lehet, hogy kevésbé vagyunk gyorsak, annak ellenére sok más területen viszont értékeket halmozhatunk föl, amit aztán továbbadhatunk, és akár a közösségbe szívesen hívok meg időszemélyeket előadni, akiknek lehet, hogy vannak olyan élményei vagy szempontjai, amik épp annak a generációnak még kevésbé vannak, akik ott jelen vannak. És aztán majd lehet, hogy 50 év múlva meg az a generáció, aki jelen van a közösségbe, az lesz, aki a következő generációhoz tud kapcsolódni, és azt mindenféleképpen előremutatónak gondolom, hogy ha a generációk között igyekszünk egy harmonikus együttműködést teremteni. És épp az Új Jeruzsálem közösségben ez egészen eklatáns módon van meg, egy 25 éve alakult közösségről van szó. Vannak ott időszemélyek, vannak középkorúak, akik a családjukkal érkeznek az a nagy alkalmakra, és vannak aztán fiatalok, vagy egészen kis gyerekek is. Szóval, hogy ott pont a közösségben úgy látom, hogy ez meg tud mutatkozni. De nagyon jónak gondolom azokat a kezdeményezéseket is, akár ilyen iskolai önkéntes szolgálat, vagy egyéb keretekben, hogy mondjuk fiatalok elmennek egy idősek otthonába, mondjuk éppen lassan kezdődik majd advent, és akkor énekelnek néhány dalt, beszélgetnek az idős személyekkel, és akkor akik ebben a szolgálatban részletek voltak, aki mondta, hogy hát akkor már lejárt a kötelező óra, aztán még utána is visszajár, mert hogy annyira jó, akár ilyen nagyszülő jellegű kapcsolat alakult ki azzal a személlyel, akivel ott kapcsolatba került, hogy még ezt nem akarta csak úgy félbehagyni. Balázs, köszönöm szépen, hogy beszélgethettünk ilyen sok mindenről, ilyen rövid időben, de talán majd innen folytathatjuk. Itt minden szentek ünnepének marójára, és aztán halottak napjára, jövő kedd és szerdáról van szó. Hát mivel zárnánk ezt a beszélgetést, vagy mivel zárnád te? Milyen gondolattal köszönjünk el? Egy olyan gondolat érlelődött bennem, miközben hallgattam egy korábbi kérdésedet, hogy valóban, hogy mivel az életünk véges, ezért most van itt a lehetőségünk arra, hogy különböző értékeket valósítsunk meg. És Frankl azt mondja, hogy ezt háromféle módon tehetjük meg. Az első az, hogy alkotunk valamit, hogy mondjuk készítünk egy könyvet, vagy készítünk egy televíziós műsort. A második, hogy valamilyen élményt befogadunk, hogy mondjuk megnézzünk egy ilyen beszélgetést, elmegyünk az operába, megnézzünk egy jó filmet, vagy elolvasunk egy izgalmas regényt. És a harmadik aztán a legizgalmasabb, amikor már nem vagyunk sem arra képes,
képesek, hogy valamit alkossunk, sem arra, hogy valamit befogadjunk, mert mondjuk egy olyan helyzet vesz bennünket körül, mondjuk ez a háborús helyzet, vagy Frankl életében a koncentrációs tábor, amit nem tudunk megváltoztatni. Frankl azt mondja, hogy azért itt is van még érték megvalósításra a lehetőség, mert az én attitűdömet meg tudom választani, hogy én hogyan viszonyulok ez a megváltoztathatatlan helyzethez, hogy milyen módon vagyok jelen abban a helyzetben, amit nem én hoztam létre, és nincs is arra ráhatásom, hogy valamilyen más kimenetele legyen, de az én hozzáállásomra viszont nagyon is van hatásom, és ilyen értelemben megmarad ebben a helyzetben is a szabadság. Úgyhogy azt hiszem, hogy az emberi élet az egy meghívás az értékeknek a megvalósítására. Enrédi Balázs, ennél jobb záró gondolatot ki sem találhattunk volna. Az Új Jeruzsálem közösség vezetőségi tagja, kiscsoportvezető, mesterszakos pszichológia hallgató. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm a meghívást, további szép napot kívánok a nézőknek.